Kalandos úti kalauzok. Tudtad? Több mint 20 különböző kalandból válogathatsz úti kalauzként. Idegenvezetőnek lenni élvezetes, de ha szeret sportolni is, és az nem fér bele a szoros időbeosztásodba, miért ne csinálhatnád a kettőt egyszerre? Ezt megteheted, ha jelentkezel kalandtúravezetőnek. Sok állás lehetőség elérhető a kalandtúravezetők számára, így nem kell azon aggódnod, hogy valami olyat csinálsz, amit nem szeretsz, vagy amihez nem vagy elég ügyes. Ha úgy érzed, mindent tudsz a vadvízi evezésről, jelentkezz evezési kalauznak például. Ha valami könnyebbet szeretnél kipróbálni, jelentkezz kajak, kenu vagy folyami túrák vezetésére. A legjobb azzal kezdeni, hogy keresel egy olyan túrát, amihez megvan a megfelelő képességed és tapasztalatod. A kalandtúra vezető kötelezettségei nem különböznek sokban egy idegenvezető vagy túravezető munkájától. Azonban, mint minden sporttevékenységnél, itt is fennáll a baleset veszély. Kalandtúra vezetőként tisztában kell lenned az elsősegi nyújtás szabályaival. Ismerned kell a helyet is, ahová utaztok, hogy mesélhess a csoportnak a természetről, miközben hegyet másztok, vagy szúrtokokban ereszkedtek le. A feladatod, hogy szórakoztasd az utasokat, miközben hajóztok a folyón, míg ha úgy is gondolod, hogy maga a hajózás is elég izgalmas. De a csoportot biztosan érdekelni fogja a környezet is. Ez azt jelenti, hogy ismerned kell a növény- és állatvilágot, a helyi kultúrát és tradíciókat, és a védett fajokat is, ha vannak ilyenek. Ez a munka a helyieknek a legcélszerűbb, de ez nem olyan fontos, ha jó földrajzi tudással rendelkezel. A hátránya, hogy mindig készen kell állnod a túrákra, a nap bármelyik részében, persze az úttól függően. És persze bármilyen időjárási körülmények között dolgoznod kell, legyen eső, hó, de akkor is kint leszel. Azt sem szabad elfelejtened, hogy nem mindenki lesz olyan tapasztalt és felkészült, mint te. Ezért türelmesnek kell lenned, segíteni mindenkinek és vigyázni rájuk. A trükk az, hogy a leglassabb ember tempóját kell felvenni, de úgy, hogy a legtapasztaltabbak is élvezzék, találjanak kihívást a túrában. Ideális kalandtúra vezető közel lakik hegyekhez, parkhoz, folyóhoz, ahol túra lehetőségek vannak. Ha nem zavar, hogy költöznöd kell, akkor is biztosan kell tudnod első segélyt nyújtani, jó vezetői képességekkel kell rendelkezni, előrelátni a veszélyt és jól ismerni a helyi időjárási viszonyokat. Több esélyed van, ha többféle túrát is tudsz vezetni. A legtöbb cég például olyan túravezetőt keres, aki szereti a vízisportokat, tud hegyet mászni és ejtőernyőzni. Jó emberismeret, kommunikációs készségek, kiváló tanítási érzék és jó humorérzék szükséges. Egészségesnek és fitnek kell lenned. Sportolási lehetőségek. Biciklizés, túrázás, lovaglás, búvárkodás, drótkötélpálya, vadvízi evezés, siklóernyőzés, ereszkedés, hegymászás és sok más egyéb kihívás is kaland vár rád. Választ ki a kedvenc tevékenységet, és gyakorolj annyit, amennyit csak tudsz.